Sziasztok, és üdvözlök mindenkit ebben az új videómban. Úristen, nagyon-nagyon-nagyon régen volt videó, főleg ezen a csatornán, és hihetetlenül furcsa most ide leülni a kamera elé. Nem is tudom, hány éves az a videó, ami legutoljára fönt volt a csatornán. Hát azóta elég sok minden változott az életemben, illetve igazából mindenben nagyon sok dolog megváltozott. Például ugye még az előző videókban meséltem nektek arról, hogy ugye lovardát fogunk majd váltani, illetve nagyon szeretnék. És hát ez pedig úgy volt, hogy nem is nagyon fog majd megvalósulni, meg majd a hóppal, stb. És hát privátba azt hinnétek, hogy jó, biztos téged így senki nem kérdezgetett, de privátban egy pár ember azért megkérdezte, hogy mi van velem mostanában, miért nem volt videó, mi van hóppal, megvan-e még, stb. Hát erre az a válaszom, hogy igen, megvan még hóp, de sajnos nem túl sokat haladtunk, mivel én lovardát váltottam, és egyszerre 3 lovardába járok, ezért nem egyszerű egyszerre 3 lovardába járkálni, plusz a lóhoz, akivel nem túl sok mindent tudok jelen helyzetbe kezdeni, mivel még mindig csikó, attól függetlenül, és még mindig, hát nem azt mondom, hogy ugyanott tartunk, de körülbelül. Volt már rajta nyereg, de attól függetlenül nem lesz csak ilyen, nem tudom, hirtelen belovagolva, vagy nem tudom, már nem lesz hirtelen sportló. Szóval ezek a helyzetek vannak. Igazából ez amúgy csak egy ilyen bejelentkező videó, hogy amúgy igen, még élek, és én is majd még fogom ezt így folytatni. De egy kicsit pár dolgot amúgy elmondok erről a lovardaváltásról, mert ez biztos amúgy szerintem sokakat azért érdekel. És kicsit beállítom a fost. Csodás. Szóval visszatértem, csak közben lemerült a tárhelyem, és ki kellett töröljek pár dolgot, ami ilyen lényegtelen. Na de, ugye erről a lovardaváltásról, mert ez szerintem sokakat érdekelhet, ha esetleg bármi még erről a csatornáról érdekel titeket. Hát, igazából nem akarom most elmondani pontosan az okokat, mert egy videóban már azt hiszem, hogy elmondtam, volt egy ilyen haul videó, ha jól emlékszem, és azon, ha jól emlékszem, vagy abban a videóban elmondtam egy pár ilyen okot. Na hát, anyával volt egy ilyen, hát nem összecsapás, csak egy ilyen később nagyobb összeszólalásunk, és végül ott kötöttünk ki, hogy oké, akkor válthatok lovardát, akkor menjek át másik lovardába, viszont a lovat csak akkor vihetem, ugye ez esetben hópot, csak akkor vihetem, hogyha már be lesz lovagolva. Szóval ez majd így is fog történni. Ha minden igaz, akkor nyáron, kb. nyár fele, lesz majd egy videó is majd biztosan arról, mert úgy állunk, hogy szerintem nyár közepe vagy vége fele már ülni fognak a lovon, ami hát nagyon jó lesz, és hogyha majd ülnek rajta, meg minden, akkor ugye már áthozhatom majd, meg hát akkor lesz is úgy, hogy más lovardában eltartsák, mert azért nem tudom, 40 és 60 ezer forint között elég sok a különbség, meg minden, mármint hát havi pénzről beszélünk, és hát igen. Na de, ugye ez a lovardaváltás, meg hogy mit is jelent az, hogy én 3 lovardába járok. Hát alapjáraton, ugye ahol Szóval, itt is vagyok. Szóval van az a hely, ugye ahol a hópot tartjuk, arra nem akarok túl sok mindent mondani, se rosszat, se jót. Az egy magánlovarda, illetve hát mondhatjuk úgy. Igazából bárki mehet oda, tehát nem magán, de mégis kb. Úgy tekintünk rá, mivel kb. Senki nem akar oda menni bizonyos okok miatt. Nem akarok tényleg erről semmit mondani, se jót, se rosszat, csak ennyi, hogy azt most én úgy fogom hívni, mint egy magánlovarda. Aztán van az, ahova alapjáraton váltottunk, ez Gödömban, ez egyébként a 12 betyár lovasiskola. Ezt imádom, szeretem, nagyon jó hely, és mindenkinek ajánlom,
Persze ott is van rossz, de ott többségében van a jó, sőt, vannak ugye táborok, minden jól folyik az edzés, lehet haladni normálisan, kedvesek az edzők, sok edző van, a lovakkal foglalkozva van, és tényleg szóval van ugye az. És pluszban még van egy, ahova a barátnőmmel kezdtem el járni, de igazából heti Szóval heti kétszer járok amúgy oda is, szóval mondhatom, hogy oda is rendszeresen járok, ami pedig a Szállender lovastanya. Ugye ez a 12 betyárnál egyel följebb van, vagy hogyha tovább mész azon az úton, akkor ott találod meg. Na hát erről amúgy nagyon sokan mondják róla a rosszat, és nekem is van egyébként ott rossz tapasztalatom, még amikor kisebb voltam, rugdosták a lovakat, stb. Viszont azóta, nem tudok beszélni, sajnálom, na de hát azóta elég jól megváltozott a hely, hisz hogyha bántanák ott a lovakat, nyilvánvalóan én se járnék oda. De azóta elég sok mindenben megváltozott. Egyrészt nem bántják a lovakat, másrészt elég sok mindenben változott a hely, szebb lett, jobban megcsinálták az egészet, és így most már rendes rendszer van ott is. Tehát én ezt nagyon kedvelem most már azt a helyet is. Persze a 12 betyárt véletlenül se váltanám le, viszont 2 ilyen normális lavardába járok, és ugye egybe pedig, ahol ugye a ló van. Na szóval az a helyzet, hogy fogalmam sincs, hogy hol tartottam, de a telefon folyamatosan leállítja a felvételt, és kezd nagyon idegesíteni, de most sajnálom nem tudok vele mit kezdeni, ennél többet. Mindenhol el lesz vagdosva a videó, szóval kicsit belehúzok, és akkor úgy megpróbálom orvosolni ezt a dolgot. Na szóval amúgy még azt akartam elmondani, hogy ugye nyáron, amit már említettem, hogy nyár közepe vagy vége fele, hogyha már fognak ülni a lovon, és biztonságos is lesz ez az egész, akkor biztosan, hogy lesz arról egy videó, úgy, hogy a barátnőmmel áthúzzuk, és nem a Szállenderben, hanem a 12 betyárba, ott fog majd bértartásba lenni, és akkor viszont szét fog robbanni a csatornám, annyi videó lesz, hogyha át sikerül hoznunk a lovat. Most úgy van, hogy amúgy körülbelül 2-3 hónapja egyáltalán nem is néztem elfelé, és nem is tudok róla semmit, viszont volt edzőm, ugye, aki foglalkozik a hóppal, megígérte, hogy ha bármi van, akkor ő arról engem, illetve minket értesíteni fog, tehát ezért én onnantól fogva nem nagyon nézek a ló után, mivel folyamatosan tele vagyok edzéssel, hogyha nem edzésem van, akkor terepre megyek, hogyha nincsen se edzés, se terep, akkor a barátaimmal vagyok. Szóval, igen. Amit még amúgy akartam mondani, mert azt nem említettem még, hogy egyébként a Szállenderben rendes oktatásom vagy edzésem effektív nincs, viszont a barátnőmnek van egy lova, és rajta szoktunk lovagolni, akivel már elég jól haladunk, egyébként 24 éves az a ló, viszont nem olyan régóta van meg neki, és egyébként most kitaláltuk, hogy hétfőnként és csütörtökönként fogunk hozzájárni, viszont most csütörtökön például nem megyünk, mivel neki más dolga van, de hétfőn majd megyünk, és megpróbálunk majd felvenni egy videót, vagy legalább egy összesítő videót, ugyanis hétfőnként ugrani fogunk vele. Most nem kell az állatkínzó komment amúgy, mert igen, attól még, hogy 24 éves ló tud ugrani, mivel előtte versenyzett, tehát díjugrató ló volt, és elég jól megy neki még most is, simán megugorja az ilyen 1 méteres ugrásokat is, és szóval igen, viszont még csak, hát most hétfőn volt vele az első ugróedzésem, és nagyon jól ment, körülbelül ilyen 60. Jó, azért nem az összes volt 60, de ilyen max 60 centiket ugrottunk, viszont Ilona megígérte nekem,
ugye ő Ilona a barátnőm, és Ilona megígérte nekem, hogy következő hétfőn emelni is fogunk, meg rendes pályát is fogunk tudni csinálni. Szóval hétfőnként lesz majd ilyen edzésszerűségem Szigonnyal, ugye úgy hívják a lovat. Röviden, tömören ennyi lett volna ez a videó, és sajnálom, hogy így ugrált a videófelvevőm, a kamerám, meg minden. Szóval, hát azért remélem, hogy tetszett nektek, nyugodjon meg mindenki, még azért élek, és majd még lesz valamennyire aktivitás ezen a csatornán, illetve hát én szeretném, hogy legyen. Szóval hát köszönöm, hogy megnéztétek, és sziasztok!